Sziasztok! Mivel korábban beértem a munkahelyemre, arra gondoltam, hogy megmutatom nektek a napi smink rutinomat, és segítségképp nektek, hiszen nekem ez az alapozó kombináció, vagy trió nagyon bevált, és nekem száraz, kombinált, vagy éppen zsíros a bőröm, úgyhogy mindegyikre jó volt eddig, úgyhogy mutatom is, hogy mi az, amit én nagyon szeretek, és nagyon tartós, és tényleg minden nap ezeket használom. Annyi, hogy nincs nálam az újonnan vásárolt alapozom, úgyhogy ilyen nagyon kopottosan fog látszani, de ez egy L'Oréal alapozó, aminek majd ideírom a nevét, bár sajnos nem tudom leolvasni, és hát kimondani sem nagyon, úgyhogy majd ide leírom, és mint látjátok, azért ilyen kopott, mert nagyon sokáig tart, úgyhogy ebből teszek először is az arcomra, és lehet, hogy sokan elítélnek majd, amiért így csinálom, de én így szoktam, egy ilyen kis pár pöttyöket. Ezután jöhet is a Catrice alapozó, ebből egy 30-as árnyalatot használok, bár nekem a 32-es sokkal jobban bevált, ezért is van egy 32-es is, és ebből is fogok majd tenni, ezt majd mindjárt meglátjátok, mert mindkettőből fogok tenni az arcomra egy